A pokol létezésére kiváló példa lenne a Kepler-70b exobolygó, de nem a Földön és még csak nem is a naprendszerben. Hőmérséklet szempontjából ez a bolygó még a napot is felülmúlja. Felszíni hőmérséklete 7000 Celsius fok, ami forróbb, mint a nap felszíne. Az exobolygó a Kepler-70 nevű csillag körül kering, és körülbelül 3850 fényévnyi távolságra található a Földtől a hattyú csillagképben, ami egy forró, alacsony tömegű fehér törpe, amely korábban vörös óriás volt. A Kepler-70b exobolygó valószínűleg egy korábbi gázóriás magja, amely túlélte az anyacsillag vörös óriás fázisát, amikor a csillag kitágult és elnyelte a bolygót. Keringési ideje nagyon rövid, mindössze 5 óra és 45 perc. Nincs légköre és a felszínt olvadt kőzetek borítják. Brutális sugárzás és gravitációs erők uralkodnak rajta. A hatalmas hő, a sugárzás és a nyomás minden ismert életformát lehetetlenné tesz. A Kepler-70b a világegyetem egyik legszörnyűbb helye, egy valódi pokol a mélyűrben. Te mit gondolsz erről? Írd meg kommentben. Ha tetszett a videó, lájkold, oszd meg és kövess be. Ha pedig egy tökéletes ajándékot szeretnél önmagadnak vagy szeretteidnek, rendelj univerzumos karkötőt.